Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. A három kérdőjeles jóslás. Az első kérdés, hogy mi az ő gondolata, a második kérdés, hogyan érzi magát, és a harmadik kérdés úgy hangzik, hogy mit fog tenni. Mindezt megnézzük most ennél a kivetésnél. Remélem, hogy szép karácsonyi ünnepetek volt. Én nagyon jól éreztem magam, nagyon-nagyon kellemes volt, és a férjem meglepett kártyákkal. Mégpedig tarókártyákkal és a szentek kártyájával, ami itt van középen, majd mutatom is. Nagyon-nagyon örültem, a nagy meglepetés volt, és örülök, hogy így mutathatom, és ezzel dolgozhatok. Ő tudja, hogy én imádom a kártyavetést, és a kártyákat is természetesen. És most megnézzük, hogy mit mutatnak a képek. Az első kérdés úgy hangzik, hogy mi az ő gondolata, mi az ő terve. Megnézzük, hogy mit mutat a kártya. Itt tulajdonképpen a kelyhekről van szó, és a kelyhek jelentik a víz elemét. És a víz eleme az mindig érzelmekre utal. Tehát részéről is megvannak az érzelmek, de vannak nála korlátozások, vagy félelmek, bizonytalanságok, vagy nagyon zárkózott, vagy vannak rossz emlékek a múltból, vagy voltak félreértések köztetek, és jelenleg olyan visszahúzódó, sőt mondhatnám azt is, hogy jelenleg nagyon makacs. És hogyan érzi magát? Cselekedni fog, hiszen ő érzi azt, hogy nem lehet hosszú ideig olyan visszahúzódó, hiszen nála is megvannak az elképzelések vagy a vágyak, hiszen találkozni akar veled, így cselekedni fog. Kezébe veszi ezt a botot, ami utal a tűz elemére, és a tűz eleme mindig aktív. Keresi a közelséget, de ahogy a képen látható, az egyik bot így a háta mögött van. Tehát valaminek hátat fordít, ez lehet egy kapcsolat, vagy lehet a múlt, valamilyen emlékek, vagy kilép ebből a szorongós helyzetből, és érzi azt, hogy neki most tennie kell valamit. És mit fog tenni? Itt te vagy az ő gondolatában, a szívében, a lelkében ez a királynő. És ez a királynő uralkodik a föld eleme felett. Az jelenti a biztonság érzetét, a jó anyagi helyzetet, sikereket a munkahelyen, vagy azt is jelentheti, hogy mennyire fontos, hogy megkapd a megbecsülést. Lehet, hogy részéről is vannak ilyen igények, hogy ő is szeretné azt, ha nyújtanád a biztonság érzetét, ha te is megbecsülnéd őt. És most itt középen van ez a gyönyörű kártya, a szenteknek a kártyája, és ez nem csak egy kép, vagy egy üzenet, hanem óv bennünket. És mindig, minden helyzetben ez jót tesz nekünk, ha ott vannak a szentek, vagy az angyalok, vagy az isteni hatalom, és segít nekünk. Ezt a kártyát húztam ki. Itt tulajdonképpen Johannáról van szó, és a franciáknál ez a, mondhatnám, egy hölgy, aki harcolt azért, hogy a franciák győzzenek, vagy a háború befejeződjön. Tehát egy nagyon bátor nőről van szó. Johanna von Orleans. És milyen üzenet ez most nekünk? Hogy nem csak várni kell, amíg úgy magától történnek a dolgok, hanem kell a mozgás.
harcolni kell most ezért a szerelemért. Nem csak részetről fontos, hanem részéről is. Tehát nem szabad, hogy egyoldalú legyen a kapcsolat, hiszen akkor ez egy ilyen belső harc, vagy jelenti az igazságtalanságokat, hanem te is közeledj hozzá, de legyenek azért elvárásaid, mert neki is jönnie kell, de itt a képen látható, hogy ezt megteszi, ő érzi is, hogy mozgásba kell, hogy jöjjön, hogy harcoljon, érted? És ezt meg fogja tenni. Itt mutatok még egy képet, én ugyan nem ezt húztam ki, de Magyarországról van szó, és bizonyára értékes ebben a csomagban, a szentek kártyáinál megjelenik Gizella Magyarországról, és üzeni az, hogy mennyire fontos, hogyha vannak képességek nálunk, tehetség, hogy akkor azt éljük, azt kimutassuk. Nagyon érdekesnek találtam, úgy örültem, amikor láttam ezt a képet, hogy Magyarország is megjelenik itt ebben a csomagban. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!